Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Nature for All Storytelling Fesztiválon, a LAFesten, ami most 2023. február 7-e és 21-e között kerül megrendezésre. Ebben az időszakban inspiráló történetek hangzanak el, melyeket személyes természetkapcsolatok alakulásán keresztül ismerhetünk meg. A természet szeretet hatja át a világ minden tájáról érkező élménybeszámolókat, így közösen ünnepeljük a sokféleséget, a diverzitást. Jelen beszélgetésre is a Nature for All Storytelling Fesztivál keretén belül kerül sor, Boglárkával most Magyarországról jelentkezünk. Én Krajz Zsuzsanna vagyok, fenntarthatósággal és oktatással foglalkozó szakértő, Nature for All Fun, természetkapcsolat facilitátor jelölt. Beszélgető partnerem Amrány Tamás Miskolci Boglárka, aki Romanyán, Pécs mellett vezet egy ökológiai gazdálkodást, és leginkább a madarak és a gazdálkodók közötti együttműködési lehetőségeket kutatja. Kérlek, mondj magadról pár szót, mivel foglalkozol még? Hogyan kapcsolódsz te személyesen a természethez, és hol gyökerezik a te személyes természetkapcsolatod? Szia Zsuzsa, és üdvözlök mindenkit a világ minden tájáról. Az én történetem az gyakorlatilag egy vegyes irodalmi műfaj, egy fejlődés történettel átszőtt kalandregény, mert hogy a semmiből építettem azt a kis várat, amiben most élek. Én városi lányként nőttem föl, és sem ismeretem, sem kapcsolódásom nem volt a természettel. Aztán a fordulópontot az hozta el az életembe, amikor megszületett a legidősebb gyermekem, Tomi, és teljesen megváltoztak a célok, megváltoztak az értékek, megváltozott a motiváció, és az egészség, a természet, a környezet, és ennek minden pozitív aspektusa bekerült az életünkbe. Aztán volt egy nagyon meghatározó pontja ennek az utazásnak. Ez az a pont volt, amikor Tomikával elmentünk sétálni. Beszélni még nem tudott, gügyögni, gagyogni, de rámutatott egy fára, és gyakorlatilag megkérdezte, hogy ez milyen fa, én pedig nem tudtam rá válaszolni. És annyira elszégyeltem magam, annyira egy megmagyarázhatatlan és gyakorlatilag leírhatatlan érzés volt, hogy ahogy hazaértünk, rögtön elkezdtem tájékozódni, felfedezni, olvasással, dokumentumfilmek nézésével, hogy gyakorlatilag hol is élünk és milyen környezetben. Aztán a következő lépcsőfok az volt, amikor úton volt már Balázs, ő a középső fiam, és szerettünk volna egy sokkal kiegyensúlyozottabb környezetet biztosítani a fiúknak. Kiköltöztünk a nagyvárosból egy kis faluba, egy falu szélére, és ott kezdtük el felépíteni az életünket. Aztán olvastam egy nagyon szép könyvet, és volt benne egy gyönyörű fűszerkert. És én azt mondtam magamnak, hogy egy életem, egy halálom, én ezt a fűszerkertet idehaza megépítem, és az építkezésből megmaradt téglákat használtam föl hozzá, majdhogy nem 400 téglát hordtam föl a két kezemmel, megépült a fűszerkert, és azt mondtam a családomnak, hogy ha 3 ki kell a 40 parcellából, akkor boldog leszek. Hát nem felejtem el azt a pillanatot, amikor a nappali ablakából kinézve egyik reggel egy zöld rengeteg tárult elénk, gyakorlatilag nem hogy 3, hanem 37 parcella borult zöldbe, és az volt a szerelem pillanata. Az volt az a pillanat, amikor szerelem lett a természettel történő kapcsolódásból, és gyakorlatilag egy pezsgő, egy aktív, egy rendkívül sok tartalommal és értékkel teli út indult el. Közben megszületett a harmadik gyermekünk, Bálint, építgettük a kertet, és egy következő lépcsőfok volt az, amikor csatlakoztunk a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesülethez, és a Baranya megyei csoport elnöke, Bank László, akinek egyébként azóta is rendkívül hálás vagyok, bevezetett minket a madarak világába. Egy olyan színét, színfoltját ismertük meg a természetnek, ami nélkül szerintem sokkal szegényebb lett volna az életünk. Ide kerültek az első odúk, láttuk, hogyan építenek fészket, hogyan kelnek ki a fiókák a tojásokból, olyan élményt, olyan eseményeket, olyan feltöltődést hozott az életünkbe, hogy gyakorlatilag egyértelmű volt, hogy ez már egy olyan út, ami mi végig fogunk járni, és ami az életünk részévé válik. Nagyon meghatározó pillanatok lehettek, mindegyik, amiket mondasz, fantasztikus, fantasztikus. Igen, és egyébként ez azon túl, hogy egy nagyon
nagyon tartalmas és tanulságos építkezés volt, nem csak, hogy a természettel való összefonódás épült, hanem mi belül is. Az értékrendszerünk, a személyiségünk, fejlődtünk, alakultunk, és ahogy visszatekintettünk arra, hogy milyen utat jártunk be, egyre inkább éreztük, hogy ez a helyes út, és ezt szeretnénk továbbadni a gyermekeinknek is, és másoknak is. És így sodródtunk az árral, és tulajdonképpen kerültünk egyik pontról a másikra. Aztán volt egy nagy levegővétel, mert 3 bölcsész diploma után gondoltam egyet, és azt mondtam, hogy én mérnök leszek. Hát eléggé kétkedve fogadták idehaza, de hát vettem egy nagy levegőt, és beiratkoztam az egyetemre, és kertészmérnöknek tanulok, remélem nem sokára végzek is, ökológia és természetvédelem szakirányon. Itt pedig egy olyan részét tanultam meg a természettudományoknak, amivel építeni tudom azt a szeretetet, azt az érzelmi világot, ami a természethez köt, és egy sokkal összetettebb tudást és élményt tudok átadni másoknak is. Így kerültem gyakorlatilag erre a hajóra, és így evezek most akár széllel szemben, akár viharban, de mindig előre. És milyen eszközöket használsz, mikor emberekkel dolgozol, amikor facilitálod az ő természetkapcsolatokat, amikor a gazdálkodókkal dolgozol, akkor milyen eszközöket, milyen módszereket használsz, és hogy érzed, hogyan tudsz rájuk hatni? Az első és legfontosabb, hogy mindig beszélek a bejárt útról. Én nagyon fontosnak tartom azt, hogy a mai világban, amikor minden a tökéletesség hajszolásáról szól, és minden a kirakatba tett idilről szól, akkor meg kell mutatni az embereknek, hogy bizony minden álom valóra válásáig, és minden sikerig egy rögös út vezet. És nagyon csúcsa. és nagyon őszintén szoktam beszélni arról, hogy ki voltam, honnan indultam, milyen buktatókkal szembesültem az út során, azokat hogyan oldottam meg, és arról is, hogy milyen fejlődési lehetőségek állnak előttem. Ha valamit nem tudok, azt egyértelműen meg szoktam mondani, hogy nem tudom, de tanuljuk meg együtt, ismerjük meg együtt. Szerintem ez az egyik legfontosabb része az én munkámnak. A másik pedig az, hogy úgy gondolom, hogy ha valami az embert átjárja belül, amikor megtalálod önmagadat, amikor érzed, hogy az, aki vagy és ahogy vagy, ebben a nagy-nagy rendszerben, ami körbevesz minket, az bármit mondasz, bármit csinálsz, az valahogy sugárzik belülről. És általában ezt emberek érezni szokták. Ha sokat beszélek, rám szólnak, hogyha elkalandozok, rám szólnak, de valahogy érzik azt, hogy jó helyen vannak. És bármilyen sokféle személyiséggel találkozok a munkám során, mindig meg tudom találni mindenkihez az oda vezető utat, és nagyon ritka az az alkalom, amikor nem tudok magammal valakit hozni ezen az úton. Én a személyes kapcsolatokat tartom nagyon fontosnak, emellett nagyon odafigyelek arra, hogy egy biztos és hiteles tudást tudjak magamnak, és tudjak átadni másoknak is, mert az is nagyon fontos. Tehát itt több dolgot hallok, az egyik a transzparencia, az, hogy átlátható legyen, látható legyen az, hogy ki honnan, hova, merre tart. Hallom az önazonosságot, tehát, hogy azt tudod magadból adni, ami benned van valójában. És hallom még a hitelességet, ami a szakmai tudásnak, a biztos háttérnek a megléte. Szuper! Hogyan néz ki ez a gyakorlatban? Tehát, hogyha például találkozol a gazdálkodókkal, és mondjuk szeretnéd őket meggyőzni arról, hogy egy ökológikusabb gazdálkodás irányába elinduljanak. Mik a lépések? Hogy kell ezt elképzelni? Ez is úgy történt, hogy az élet felépítése, hogy alulról kezdtem építkezni. Először én tanultam, és én lestem el azt, hogy mások hogyan csinálják. Részt vettem nagyon sok fórumon, közösségtalálkozón, az élelmiszer önrendelkezéstől kezdve, egészen a talajművelési rendszerekig, aztán komposztáló szépségversenyen, tényleg rendkívül sokszínű programon, és mindig próbáltam egy kicsit így az érzékeimmel, mint a polipkarok, egy kicsit úgy ráhangolódni a programokra, hogy mi az, amit nekem csak érdeklődőként a másik oldalon
adni tud, melyik megközelítési módban tudok azonosulni, és valahogy ezt be tudtam építeni az évek során a személyiségembe. Ezt próbálom én is az én oldalamról megadni. Több programot csináltam, már a legkülönbözőbb módszereket próbáltam ki, hirdettem pályázatokat, ez volt a Lélegzőliget pályázat, ahol közösségek pályázhattak közösségi kertek kialakítására, a biodiverzitás és a természettel való együttélés égisze alatt. Aztán az Európai Hulladékcsökkentési Héten például egy generációkon átívelő kampányt csináltam, ahol idős otthonok és óvodák vettek részt, és óvodát készítettek újrahasznosított anyagokból ajándékot az idős otthon lakóinak. Én mindig arra figyelek, pontosabban azt tudom adni, ami én vagyok, egy komplexitást. Én nem hiszek abban, hogy alakítsunk ki sarkokat, mert a természet sem sarkokból áll. A természet rendszerében is minden mindennel összefügg, és én úgy gondolom, hogy ha ezt a mindennapok során és a programok során is meg tudjuk alkotni, akkor nem lesz olyan ember, akit nem tudunk valamilyen formában magunkkal húzni, vagy akire nem tudunk hatást gyakorolni. És akkor, amikor már biztos voltam a szakmai tudásomban, akkor elkezdtem nemzetközi vizekre elvezni, így kapcsolódtam a Talajvilágnapjától kezdve a 3 milliárd fa ültetésén keresztül, akár a Denevérek hete programsorozatig, ahol mindig valamilyen interaktív gyakorlati programot hirdettem meg az ismerőseim körébe, vagy még nagyobb közönség körében, és vendégül láttam őket itt nálunk. Megmutattam nekik, hogy hogyan élünk, és mindig haraptam az élet adta szituációkon. Néha olyan izgalmas dolgokat hozott az élet, amire nem tudsz fölkészülni. Legyen szó például egy olyan esetről, amikor pont akkor sérül meg egy madár, amikor a programunk tart. És akkor azonnal ugrottunk, és megtaláltam gyorsan a kapcsolódási pontot a program tematikája és a madármentés között. Én ezt tartom a legcélra vezetőbbnek, hogy nem fölülről adjuk az információt az embereknek, hanem megpróbáljuk őket segítve és érzelmileg bevonva, lépcsőzetesen vezetni őket az úton, és nagyon fontos, hogy a kezüket fogva. Én nagyon-nagyon hiszek a személyes kapcsolatok erejében, és erre is törekszem. Ez szuper, teljesen Nature Pro nyelven beszélsz, azt hallom. Tehát itt a rendszerbeágyazottságunk, a személyes kapcsolatok, az intergenerációs programokon keresztül. Tehát az, hogy mennyire nagy hatással van ránk az, amit látunk a felettünk lévő generációktól. Ezek mind-mind annyira meghatározó elemek a saját természet kapcsolatunkban, hogy ezek valóban kihagyhatatlan elemei egy ilyen programnak, és úgy, ahogy említette, az adaptáció szint úgy. Tehát az, hogy éppen ott milyen helyzettel tudunk valamit kezdeni, és hogy egy komplex, egy dinamikusan változó rendszerben, mint a természet, viszünk egy csoportot, vagy kísérünk embereket, ezek mind olyan momentumok, amik nagyon-nagyon előremutatóak, és azt gondolom, hogy ezek mind-mind segítenek tulajdonképpen az emberiség jövője a Földön, és tulajdonképpen a túlélésünket szolgálják, a megoldásnak a részei. Záró gondolatképpen kérlek, mondj meg egy pár szót arról, hogy a Nature for kezdeményezéshez hogyan kapcsolódsz. Mit jelent számodra? Amit az előbb elmondtam, ugye egyértelmű, hogy a közösség, amit nagyon fontosnak tartok, és azért nagyon szimpatikus számomra ez a közösség, mert kitárja a világot olyan apró kis szegletekkel, színekkel, illatokkal, élményekkel ismertet meg bennünket, és hozzá el az otthonunkba ezeket, ami még inkább hozzásegít minket ahhoz, hogy kitáruljon a világ, és egy kicsit a gondolkodásunk is szányra kaphasson egy madaras hasonlattal élve. Aztán látom a lehetőséget. Azt a lehetőséget, hogy inspirálódjunk. Nekem is nagyon fontos inspirálódni, olyan embereket látni, akik nap mint nap azért küzdenek, hogy a gyerekeink és az unokáink is egy ennyire sokszínű világban élhessenek, és nem utolsó sorban szeretnék én is inspirálni másokat, hogy hogyha az én példám lesz az, amit segíteni fog valakinek a világ másik felén egy lépést előre tenni, ezt nagyon fontosnak tartom. A harmadik pedig talán a lehetőség.
hogy minél nagyobb az erő, minél nagyobb az összefogás, és minél többen vagyunk azok, akik hangot adnak, egymás kezét fogva, hogy emberek, figyeljetek, ez egy akkora kincs és akkora érték, amit nekünk meg kell őriznünk, hogy én tudom, hogy örök álmodozó vagyok, és azt mondják nagyon sokszor, hogy rendkívül szentimentális is vagyok, de nem baj, én ilyen vagyok, és akkor is hiszek abban, hogy egyszer valami történni fog, és képesek leszünk együtt valami nagyon pozitív változást létrehozni. Én ezt az örökséget szeretném a gyerekeimnek és az unokáimnak továbbadni. Nagyon bízom ebben a közösségben, és rendkívül hálás vagyok azért, hogy itt lehetek veletek. Sok szeretettel köszöntünk, és nagyon szeretünk ilyen történeteket hallani. Bogi, nagyon szépen köszönöm a mai beszélgetést, fantasztikusan inspiráló történetet hallgattunk meg tőled, úgyhogy mi köszönjük tulajdonképpen az idődet, energiádat, amit ebbe belefektettél, és további sok sikert, és reméljük, hogy még kapcsolódunk az úton. Köszönöm. Sziasztok! Szervusz, szia!